nincsen bank nagy tér nélkül, és nincsen tér őrségváltás nélkül. Оружие. Раз, два, три, четыре. Караулин, выйдите из строя. Нали. Фу. На полшага. Марш. Выйдите из строя. Нали. Фу. Полшага. Марш! Az oroszosan üres téren, az állami bank előtt sétálgatnak föl-alá heckepickésen. Hanem őr is sétál föl-alá a pénzintézet előtt. Engedje meg instálom, Pandúr elvtárs, egy csekély kisgazda és földmunkás bóherkének, hogy a tetőről legeltesse meg a szemét ezen a szép házon. Nincsen a te szemednek itten semmi legeltetni való, te faludék, mert hogy ez a manitáros fő-fő vármegye háza. Ványka előkap egy 10 rubeles bankót, megmutatja az őrnek, és ugye a malléron ott áll, hogy... Az őr körbes kubizik, bevételezi a mallért. Hát, ha már ez és ez a tényálladék, egybesüljetek egy kicsinséget. Csak aztán kapjátok a nyakatok közé a szárnyatokat. És így is lesz. Összekapaszkodik, mintha csak táncra készülnének. Fordulnak is egyet-kettőt. Lassan emelkednek. Odafentről kiválasztják a megfelelő leszállóhelyet a történelmi vádogon. Kanyarít a bank tetejére a vérehullató Szardínia kulccsal, és egy szép nagy lyuk kerekedik alattuk. Aztán előveszi a vezérfonalat, Vászka gombjára köti a végét. Lesz vissz, drog moj Vasicska.
Na, mász le, édesed cimborán vászka. Jaj, de hogy mászok, hiszen leszakadok. Hogyan szakadnál le, vászka cimbora, hiszen ez a vezérfonal nyugtatja meg Ványka. A finom újmú városi rabló eltűnik a lyukban.